Kedves László, örömteli, hogy törődik nagymamája egészségével, és nyilván a mindennapi szoros kontaktus fenntartás érdekében szeretnénk, hogyha nagymama szellemileg is aktívabb és fizikailag is aktívabb lenne. Ismerjük azt a mondást, hogy az ember annyi idős, amennyi az érrendszere. Tehát az érrendszer karbantartása döntő fontosságú a fizikai és szellemi állóképesség fenntartásához, és ugye tudjuk, hogy az időskori betegségek közül a szívérrendszerek a leggyakoribbak, ezért nem elhanyagolható az, hogy viszonyulunk ehhez a nagyon fontos rendszerhez. Az erek tágításában, mint tudjuk, nem csak távol-keleten, de hazánkban is ismerjük a ginkgo biloba vagy páfrányfenyő kivonatának jótékony hatását, ami a sejtek energia termeléséhez, az értágításhoz egyaránt hozzájárul, és közismert, hogy bizonyos immunrendszeri energia is ebből származik. Ezen kívül jótékony hatással van a májra, a daganat megelőzésre, és egy számosan pozitív hatása van, amiről tudjuk, hogy ennek a szernek a hiánya, vagy ennek a hatóagynak a hiánya ezekhez a problémákhoz vezet. A ginkgo komplex készítményben ezen kívül galaganya is van, ami egy hatékony értágító, különösen a szív-koszorú sereg átáramlását fokozza. A ginkgo komplex készítmény tartalmaz ezen kívül L-karnitint is, amely egy aminósav, amiről tudnunk kell, hogy a sejtek motorjának energia háztartásában fontos szerepet játszó mitokondriumok energia szintjét emeli fel. Ez különösen a szívizomnál fontos, hiszen a szívizom, ugye tudjuk, hogy a testünk motorja. A szívizom saját erejének, a koszorúseregnek a tágításával a szív több vérhez jut hozzá, az L-karnitin pedig a benne levő sejteknek, a szívizom sejteknek az energia felhasználását segíti elő, és ez a három komponens, tehát a páfrányfenyő, ugye a ginkgo, az L-karnitin, valamint a galagonya együttes, szinergikus hatásban van, tehát egymás hatását erősítve tudnak olyan hatékony effektust gyakorolni az ember szívérendszerére, aminek következtében időseknél csökken a fülzúgás, növekszik az agyi artériák átáramlása, az agyi kapacitás, az idősebbek szellemileg frissebbek lesznek, a kellemetlen mellétűnetek elmúlnak, és ugye nem utolsó sorban a hajszálerek tágításával javul a különböző tápanyagok felszívódása, csökken az izületi fájdalom, és végül, de nem utolsó sorban hatékony immun támasz is, amely segít abban, hogy a rossz indulatú folyamatok ne alakulhassanak ki a testünkben.